harag, gyűlölet, düh, megbántottál, megaláztál, kihasználtál, hogy teheted meg ezt velem, én bezeg milyen jó vagyok, nem érdemeltem meg. Érdekes mód, amikor felhívják a figyelmünket a hibáinkra, a hiányosságainkra, egyből dühbe gurulunk, de miért? Hát ezek épp olyan emberi folyamatok és dolgok, amelyeket sokkal fontosabb úgy megélnünk, hogy ilyenkor elkezdenénk gondolkodni azon, hogy egy adott reakcióban vagy cselekedetben mennyi a mi felelősségünk. Mert abban a pillanatban, hogyha ezt elfogadnánk, hogy emberként mi is benne vagyunk, abban a pillanatban megértenénk azt, hogy akik felhívják a figyelmünket mindenre, lehetséges, hogy nem rosszat szeretnénk, hanem jót, mert hogyha ezáltal mi változtatunk, akkor a környezetünk is más lesz, jobb lesz.